Neydi Merkuzer? Neydi Göz Anam? Hadgur Erem? Ne o çargıla? Suhar Umlaş? Dizenkettő középkezdés. 423 passz. Argentina Erdői, a rangadó. Jó napot és jó szurkolást kívánok, kedves nézőink, a stúdióban a mikrofonnál Dragon György. Az Argentina Erdői rangadók összefoglalóját fogjuk most közvetíteni. Velem állandó partnerem a szakértő Gyurbán Flórián. Jó napot kívánok, kedves nézőink. Ez bizony les volt, mert ott húzta a vonalat. Köszi Flóri a kommentárt, most megnézhetjük a sötét mezben játszó argentinokat, akik éppen szabadrugást kapnak, miután sárgalapot kapott McLaren. Flóri, jogos volt ez a sárgalap? Az az igazság, hogy a játékos lábbal érte a másik játékos lábát, és így ez jogos volt. Most viszont egy helyzet, és ez gól. Sűrűn fordulnak elő ilyen gólok a mai labdarúgásban, hogy így begyötrik a labdát? Hát ez inkább iszabbirkozáshoz, vagy ilyen, hogy hívják ezt, pókfocizáshoz hasonlított. Flóri? Hát az az igazság, hogy ami bemegy a kapuba, az gól. És csak ez számít. Köszönjük szépen! Most egy újabb argentin támadást tekinthetünk meg a képernyőn. Az igazság az, hogy a Sensible Soccer világbajnokságra készülő argentin válogatott nagyon gyors játékkal próbálkozott. Ugye Maxi Rodriguez lőtte a gólt, aki nem ismerné Maxi Rodriguez-t, akkor most így inkább kijavítom ezt a kis apró bakit, ami ugye a Sensible Soccerben a licenszek hiánya miatt is előfordul. Most ez az érdekes volt a labdában, ez a kanyar, Flóri, te mit gondolsz erről? Az az igazság, hogy ebben a játékban van aftertouch. Most is látszott, hogy az ellövés után a labda kanyarodik. Köszönjük, és itt fél idő is ezen az első mérkőzésen, amely az összefoglalóba bekerült. A Sensible Soccer másik jellemzője az, hogy a játékosok feje fölött az eltorzított neveiknek a kezdőbetűi láthatóak. Tehát aki mondjuk Hernán Crespót keresi, az az HC betűket próbálja meg majd megtalálni. Egyébként ennek alapján az ég egy adta világon senkit nem lehet azonosítani. Minden esetre a játék élvezeti szintjét legalábbis, ami az akciót jelenti, ez egyáltalán nem csökkenti. Ez a kis nyilacska, ami ott a játékosok előtt található, ez egy másik nagyon érdekes része a dolognak. Most egy gyönyörű kapufát láttunk. Biztos látták a nézők is, hogy a lövés előtt megnyúlt a nyilacska, ez a lövés erősségét jelzi, és a nyilacska iránya pedig arra utal, hogy merre fogjuk ellőni majd a labdát a következőekben. Ez egy nagyon hasznos, jó dolog, bár a realitáshoz nincs túlzottan sok köze, minden esetre most egy szép argentin támadást láttunk, és ahogy Flóri az előbb elmondta, ebben is volt egy aftertouch-os lövés. Most megnézhetjük, hogy mekkora nagy bunyót képes okozni az, hogyha a labdát elveszítjük, illetve visszaszerezzük. Egy argentin támadás a első mérkőzés második fél idejéből, az ellenfél a szélen próbált nyomulni, de szerintem meghatározhatatlan játékos, aki JC névre hallgat, hatalmas nagy kapufát lő. Mit szólsz a játék hangjaihoz, Flóri? Megmondom őszintén, hogy én sokat futballoztam, és ott hasonló hangok voltak, például a gól hangja, amit most a Rocco Alma, aki nem egy olasz gyümölcs, hanem Rikám, ő lőtte. Köszönjük szépen! Az Erdri, amely nem Erdrai, mint ahogy néhányan ejtenék, ez egy skót kis csapat, aki vállalkozott arra, hogy több mérkőzésen is az argentin válogatott ellen készüljön, az argentin válogatott ellen, amelyik a Sensible World Cup-ra, azaz a világbajnokságra készül, hiszen ebben a játékban a világbajnokság is lejátszható. Minden esetre, aki ezzel a Sensible Soccerrel szeretne játszani, az jobban teszi, ha felköti az összes létező gatyáját, ugyanis a képernyőn látható mérkőzés ez teljes valós időben zajlik. Tehát ez a sebesség, amit látnak a kedves nézők,
ez nem más, mint a játék eredeti saját sebessége. Tehát itt nincs idő túlzottan gondolkodni. Itt, ha gólhelyzetbe kerül valaki, akkor azonnal lőni kell, és a kapus most szépen is védett. Gyakorlatilag, aki gyenge reflexekkel rendelkezik, vagy nem ismeri a futballt annyira jól, nem sejti, hogy merre futhatnak a csatárok, merre lehet elindítani egy támadást, kit érdemes lecserélni, kit érdemes legázolni, mint ahogy a képernyőn látszik is, az először edzen. A játéknak az egyik legfőbb lényege az, hogy mindig az a játékos kapja meg a kontrollt, aki a közelben van, és a labdát tartó felé fut. Erre nagyon ügyeljünk, mert így megspórolhatunk magunknak rengeteg kellemetlenséget, ami a játék során előfordulhat. Én azt hiszem, hogy ezekkel a jelenetekkel lassan el is búcsúzhatunk. A mérkőzés nagyon sok tanúsággal szolgált, kiderült belőle, hogy ha a valódi futball is ilyen gyors lenne, akkor egy világbajnoki, unalmas világbajnoki meccs bizony 10-9-es eredménnyel is végződhetne, illetve a nézők nem hullámoznának körben. Szeretném megköszönni állandó szakértőnk Gyurbán Flórián közreműködését is ezen a mérkőzésen. Hát nagyon szívesen, viszont hallásra. És viszont hallásra, viszont látásra mindenkinek.